A tavaszi Európa-bajnokság után még csalódott volt a nyíregyházi fiatalember, aki azonban úgy döntött, hogy plusz motivációt merít a vártnál gyengébb szereplésből. A Minszki világbajnokságon aztán kamatozott az elvégzett munka, Kulcsár Dávid felállhatott a dobogóra. 47 nemzet 800 versenyzője indult a klasszikus, segítő ruházat nélküli viadalon. Szimcsina Mihály tanítványa a juniorok között indult a 93 kg-os súlycsoportban, és összetettben a harmadik helyet szerezte meg. Nagyon sűrű volt a mezőny, főleg az első 6 helyezettnek tényleg 2,5 kilókon múltak az eredmények. Ott az utolsó előtti fogással sikerült bebiztosítani a bronzérmet, és akkor az ezüstéremért küzdöttem az utolsó fogással, de a kiakasztás pillanatában kiesett a kezemből sajnos a súly, és így maradtam a harmadik helyen. Az EB után ez egy óriási fejlődést mutattam, magamhoz képest is, meg az eddigi nemzetközi versenyekhez képest. Összetettben végre sikerült felállni a dobogóra. Ugye első világbajnokság volt, nagyon jó volt a más olyan nemzetiségű emberek ellen versenyezni, akik Kanadából, Japánból jöttek, tehát azt kell mondjam, hogy abszolút elégedett vagyok, és tényleg eredményes volt ez az év. Kulcsár Dávid továbbra is motivált, igaz, másként nem is lenne képes a sok-sok tonna megmozgatására. Maga ez az elszántság, hogy egyszer Európa vagy világbajnok legyek, az visz előre, mert ugye más, hogy is mondjam, tehát az anyagiak annyira nem érdekelnek a sportban, inkább a szeretete a sportnak az, hogy minden nap lejövünk a terembe, emelgetjük a súlyzókat, ez az egy dolog, ami úgy előre visz ebben, tehát igazából az, hogy egyszer Európa vagy világbajnok legyek. Ebben az évben már nem indul versenyen Kulcsár Dávid. A jövő évi világbajnokság Kanadában lesz, oda nem utazik el a fiatal erőemelő. Viszont a csehországi egyetemi világbajnokságon és a litvániai Európa-bajnokságon a dobogó tetejét célozza majd meg Szimcsina Mihály tanítványa.